Ezt át kell. Ó, de forró. Azt a kurva. Ó, de forró. Remélem veszem. Várjál, Virgyi. Ja, veszem, jó? Ügyes legyél, mert te leszel végig rajta. Mi? Dehogy. Na? 3. Nem kell ehhez lendület. Jézusom! Ez nagyon magas! És nem is csúszik a gatyám! Azt! Fel kell emelni a lábat, mert elakad az okni. Ja. De meleg! Azt a kurva! Várjál! Ú, de forró! Nagyon forró! Ezen nem heverészel. Jó! Maradjunk ott, ahol nem olyan forró. Jó. Itt egész jó. Én elfáradtam. Ja, erre. Gyere, gyere, gyere! Csak a lábad! Gyerünk, Virgyi! Nyomjad! Oh. Tényleg azt vagyok, döglek! Azt a kurva, de meleg! Azt a kurva, de forró! Nagyon! Oh. Oda égek! Ja, és ebbe így kell menni, mi? Így. Úgy? Jó. Itt pedig. Milyen vége? Igen. Ennyire gyorsak vagyunk. Hol van? Majd ide jövök. Ahol megjön a picsán. Oké, most levideózom. 3, 2. Mit mondunk? Jaj, csúszunk le. Csúszunk le. Aj, de forró! Jaj, nagyon! Azt a kurva! Még nem, még van egy oda kanyar, vissza kanyar. Most vagyunk a felénél. Melyikben van? Oh. Ja, egyszerűbb leugrani. És akkor itt át alatta. Nekem egyszerűbb alatta. Ja. Ah. Mi aztán tényleg úgy menjünk haza le.
Oh.